Hello and good evening. Hey. Jó estét, sziasztok! Visszajelzést szeretnék kérni, hogy hallotok-e engem jól. Okay, Dale, welcome. Üdvözlők Dale Calvertet az MLMSiker interjú kapcsán. Very nice to see you again. Yes, sir. And I appreciate that you could take your time. Nagyon örülök, hogy Dale elfogadta a meghívásomat, és időt tudott erre fordítani. And there are also many people joining this evening. Többen csatlakoztok most ezen az estén. And I would like to first ask you about how have you been introduced first to network marketing, and why did you choose network marketing as a lifelong career? Because maybe not everybody of us is knowing you so well that I do, or some of the attendees. Tehát azt kérdeztem a Déltől, hogy mi az, ami miatt csatlakozott a network marketinghez, miért választotta egy életpályának, mert nem annyira sokan ismeritek őt, mint amennyire én ismerem, nem annyira ismertek őt jól. And please share your successes included. So just don't hold anything back about your career in network marketing. Ne tartson vissza a network marketingben elért eredményeiből sem semmit, arra kértem. Okay. When I was 20, I got a good job working for a good company. Amikor 20 éves voltam, akkor volt egy jó munkahelyem, egy jó cégnek dolgoztam. And I looked at the people above me and I asked myself, do they have what I want? And the answer was no. They have more stress. They aren't making enough money. They're all complaining and miserable. And that's where I'm going. És megnéztem az embereket fölöttem, ugye abban a vállalati hierarchiában, és megnéztem, hogy azoknak jó, akik fölöttem vannak. És azt láttam, hogy nem, több stressz van az életükben, általában csak nyavajognak, nem megy nekik jól, és akkor azt mondtam, hogy ide akarok én is eljutni. So I started looking for a business. Tehát elkezdtem keresni egy üzletet. And when I found network marketing, it was different because it offered residual income. És amikor megtaláltam a network marketinget, ez teljesen más volt, mert ugye a network marketing egy visszatérő jövedelem lehetőséget, mondjuk úgy, hogy egy jogdíjszerű jövedelem lehetőséget ajánlott. And once I saw residual income, I couldn't get it out of my mind. És amikor megértettem és megláttam a jogdíjszerű jövedelmet, nem tudtam többé kitörölni a fejemből. So I had none of the skills, none of the mindsets. I was just a young, dumb 20-year-old kid. Tehát nem voltak meg a készségeim, nem volt meg a beállítottságom, csak egy egyszerű, ostoba 20 éves gyerek voltam. Yeah. So I just started trying to learn from as many people as I could. És csak elkezdtem tanulni, amilyen sok embertől csak tudtam. And the thing that I realized early was it's not about what I can do, it's about what can be duplicated by my team. És amire rájöttem az, hogy nem azon múlik a dolog, hogy én mit tudok megcsinálni, hanem azon, hogy mi az, amit duplikálni tud a csapatom. So, I mean, long story short, hosszú történetet rövidre fogjam. It took me 10 years to make $100,000. Tehát 10 évig tartott, hogy $100,000 keresek. $100,000 in a year, or $100,000 in a month. So you're in a year. In a year. Tehát 10 évig tartott, hogy elérjem a $100,000 éves jövedelmet. So don't you guys log off yet? Úgyhogy azt várjatok, még most ne kapcsoljátok ki ezt a webkonferenciát emiatt. Because my 11th year it jumped to 252,000. Tehát a 11. évben ez felugrott $252,000. The 12th year was 1.1 million. Aztán a 12. évben ez már 1,1 millió volt. My 13th year was 3.3 million. A 13. évem az 3,3 millió. My 14th year it was 3.8 million. A 14. év az már 3,8 millió dollár volt. And I retired when I was 39. És nyugdíjba vonultam gyakorlatilag, amikor 39 éves lettem. Yeah.
quit building teams, és onnantól nem építettem csapatot, and I wanted to do other businesses and do other things, and that's how network marketing support services was started. And then I started doing training and seminars, and you know, így kezdődött az az üzletág, amivel foglalkozom, ami támogatja a network marketinget. Elkezdtem tartani tréningeket, szemináriumokat, and this is how I invited you in that's right. 2000, maybe 7 or 9, first time to Budapest. Tehát így Yes. hívtam meg ugye Dél Calvertet Budapestre több alkalommal. Have I been to Budapest twice or three I times? think 3 times altogether, I think. Yeah, 2 or 3 times. Yeah. 2 vagy 3-szor volt Budapesten Dél Calvert az én szervezésemben. So I've traveled all over the world, spoke with a lot of people. A lot of what I do is different than what most people talk about. Nagyon sokat utazom a világban, beszélek emberekkel és tanítok embereket, és sok mindenben eltér az, amit én csinálok attól, amiről legtöbben beszélnek. What is the main difference? Because I appreciate and I also quote your teachings, tehát én nagyra becsülöm az ő tanításait, és sokszor idézem a saját előadásaimban is. I'm pretty much a good student of yours, but what is the difference? What you think important? Mi az, amit fontosnak tartasz a network marketinggel kapcsolatban? About network marketing. There's a couple of things. Van néhány dolog. Personality, work ethic, drive is not duplicatable. A személyiség, a munkamorál, a hajtóerő nem másolható. Only systems duplicate. What was that? Only systems. Csak rendszerek másolódnak. Yeah, when I was in Budapest and I went to McDonald's, I'm not sure what they were saying, but the food was the same. The layout of the restaurant was the same. And when you when you systemize what you do, then everybody can do it and learn it, and it can duplicate. Amikor elmentem Budapestre, és elmentünk a McDonald'sba, akkor nem nagyon értettem, hogy mit mondanak, de az étel ugyanaz volt, és az elrendezés ugyanaz volt, és ez is azt mutatja, hogy amit rendszerbe teszel, az másolódik. So the concept is, all you have to do, there's only 5 key areas. 5. 5 kulcs terület van. Number 1 is when a new person joins me, how am I going to get their business launched? How am I going to help them get their business off the ground? That's number 1. Az első az, hogy amikor valaki hozzám csatlakozik, akkor hogy fogom őt elindítani? Hogy fogom őt elindítani, az üzletét, hogy fogom elindítani? And then the second thing is, how are we going to create customers? What's our path to creating real, true consumers and customers of the product? What is that system going to be? A másik az, hogy mi az a módszerünk, mi az az út, amit követünk annak érdekében, hogy valódi vásárlókat építsünk fel. The third thing is, how are we going to recruit? And I believe in a play 1, play 2 concept where you let them hear an overview, and then if they're open for more information, then they hear the whole story. And today that can all be done online. És a harmadik pedig az, hogy hogyan fogunk toborozni új partnereket, és én híve vagyok az 1-es rendszer, 2-es rendszer, vagy 1-es forgatókönyv, 2-es forgatókönyv rendszernek, ahol ugye az első az, hogy meglát egy áttekintést, egy tájékoztatót, és ezt ugye ma már meg lehet csinálni nagyon nagy részben online. If they join you because they know you, like you, and trust you, hogyha csatlakoznak hozzád, mert ismernek, kedvelnek és megbíznak benned, that's the wrong reasons. Ezek nem a megfelelő okok. We're not building a tribe or a social club. This is a business. So you're looking for people that are sick and tired of being sick and tired.
Ez nem egy klubot akarunk építeni, egy ilyen kis társaságot, egy kis közösséget, hanem olyan embereket keresünk, akiknek tele van a hócipőjük azzal, hogy tele van a hócipőjük. Tehát keresnek valamit. So how do we launch? How do we create customers? How are we going to recruit? And then how are we going to create leads after our initial launch into the market? Tehát ugye az első volt az, hogy hogyan indítjuk el az új partnert, aztán hogyan lesznek vásárlóink, hogyan fogunk toborozni, de a negyedik az, hogy hogyan találunk jelölteket, valódi érdeklődőket ahhoz, hogy aztán még jobban beinduljunk a piacon. And then the other thing, the fifth thing is, what is your retention system? And because people are going to get excited, they're going to have an initial spurt, and then they're going to fall. They're going to lose their excitement. What do you do when they fall? Like we have a CD that we give people when they get down after that first beginning spurt, and then they fall. It's so predictable. The whole thing is predictable. Az ötödik lépés pedig az, hogy mit fogsz csinálni annak érdekében, hogy megtartsd a partnereidet, hiszen mindenki neki lendül, és aztán van egy visszaesés, és az kérdés az, hogy ott a visszaesésnél mit fogsz neki odaadni. Mi például adunk egy CD-t ebben a fázisban, de ott mit fogsz neki odaadni. Ez igazából minden kiszámítható, hogy fog történni, az egész üzlet kiszámítható. So if you get good at those five things, the launch, retail to recruit, two-step recruiting process, generating leads, and retention, that's the only area you really have to focus on, those five things. Úgyhogy ez az 5 terület, hogy hogyan indítom el, hogyan lesznek vásárlók, hogyan toborzunk, hogyan lesznek jelöltek, és mi a helyzet a lemorzsolódással, ott mit csinálok, ez az 5 terület rendben lesz, akkor rendben lesz az üzleted. Erre az 5 kulcs területre kell fókuszálnom. Yeah, and then the last thing, it's understanding that this whole business is not about what you can do. It's helping people. It's not about just sponsoring people. It's not just about sponsoring. It's about getting them in, but after they're in, help figuring out why are they there? What do they want? What are their reasons? And then helping them work towards their reasons. It's about getting them in, keeping them in, and helping them move forward towards whatever they decided they want from the business. Tehát a kulcskérdés nem csak az, hogy szponzoráljunk embereket, meg még több embert szponzoráljunk, hanem az a kérdés, hogyha bejöttek, akkor hogyan tudod őket megtartani, és segíteni őket abban, hogy az általuk elképzelt dolgok felé haladjanak ezzel az üzlettel. Tehát kezdjék el megvalósítani, amit igazából szeretnének ebben az üzletben. Yeah. Zig Ziglar taught me when I first started. Here's a picture. This is me and Zig Ziglar. Én vagyok Zig Ziglarrel, tehát Dale Calvert és Zig Ziglar közös képe, mert Zig Ziglartől tanultam az elején. And Zig taught me you can have anything in life you want if you help enough other people get what they want. And that's what this business is about. Neked meg lehet mindened, hogyha elegendő embernek segítesz abban, hogy nekik meg legyen mindenük. Azaz neked meg lesz mindened, amit akarsz, ha elegendő embernek segítesz abban, amit ők akarnak. Erről szól ez az üzlet. Yep. So I'm done. That's the secret. Those are the secrets. That's it. Okay. Yeah, we can continue talking, but beszélgethetünk tovább, de a titok lényegében ez. Okay. What do you think let's take a little time at that 5 area. Tehát töltsünk egy kis időt ennél az 5 területnél. Tell us a little bit about the play 1 and play 2. Egy kicsit ismerjük meg ezt az 1-es forgatókönyv, 2-es forgatókönyv rendszert. Back in the day, we used to use audio cassettes. Tehát annak idején ugye még audiokazettákat használtunk. People listen to the tape, they would get curious, and then we would invite them to the play 2, which was a live opportunity meeting that would be held once a week. Tehát meghallgattak egy kazettát, ez volt az 1-es forgatókönyv, és aztán elvittük őket a második forgatókönyvbe, ugye a második helyre,
az pedig volt egy hetente megrendezésre kerülő nyílt marketing terv bemutató. And then it moved into we at one time we would sit down at a coffee shop and go through a pitch book, and if they liked what they saw, then we would take them to a live event. Aztán a másik lehetőség az volt, hogy leültünk valahol 1:1 egy lapozgatós marketing tervvel, azt átnéztük, és utána elvittük őket egy nyílt marketing terv bemutatóra. Az volt a második felvonás. Then next it was a VHS tape, or a movie, a tape. Aztán volt ugye VHS kazetta az első felvonás. They like that, they go to the live event. Ha azt tetszett, akkor egy élő bemutatóra mentek el. And today we use a 3 to 5 to 6 minute video online that creates curiosity. Ma egy 5-6 perces videót használunk, ami kíváncsiságot ébreszt. And then I ask, are you open for more information? És akkor megkérdezem azt, hogy nyitott vagy-e további információkra. And if they say yes, then we send them to a live online event or a recorded online event where they hear the whole story. Akkor elküldjük őket egy élő online találkozóra, tehát egy valós időben zajló online találkozóra, vagy egy felvett online találkozóra, ahol hallják viszont a teljes történetet. After they've seen that, I ask one question, and that is, what questions do I need to answer for you before we get you started? És azt szoktam mindig megkérdezni ezután, hogy milyen kérdésedre kell válaszoljak, mielőtt elindítanánk az üzletben téged. This is a very simple business. Ez egy nagyon egyszerű üzlet. It's doing the same thing over and over and over. Ez csak annyi, hogy ugyanazt a dolgot csinálod újra, meg újra, meg újra. And stop looking for the magic foo-foo dust. és nem keresed a varázs ködöt, ami majd meg fog neked mindent oldani. Yeah, I mean, you've heard me say the same thing since the day I don't know when you started listening, but it's the same thing. Yeah. The real product is people. It's people. You have to bring them through a process. Tehát ugyanazt hallod, ugye mondja Dél, hogy én is ugyanazt hallom tőle az a kezdetektől fogva, és tényleg. És a játszmának a neve az emberek. Tehát az embereket kell átvinnünk egy bizonyos folyamaton. Mm-hmm. Yeah. And you write in the book MLM Insight about own breed of leaders that you build leaders. Ugye a network marketinggel kapcsolatos MLM betekintés című könyvében Dale ír a saját nevelésű vezetőkről. Tell us a little bit more about that area, hogy egy kicsit tudjunk meg többet erről a területről. If you take 100% of the population, tehát hogyha fogod a 100%-át a lakosságnak, 3% of the population have a lot of drive and ambition and determination, and those are the people you see on stage at network marketing events. 3%-nak van igazi ambíciója, elkötelezettsége, munkamorálja. Tehát őket látod a színpadokon a network marketing üzletekben sokszor. And 70% of the population, they don't believe that they can progress and move forward, so they don't hear anything that we say. 70% a populációnak nem igazából hisz abban, hogy előre tud haladni bármiben, ezért nem is hiszi el, amit te mondasz neki, vagy ajánlasz neki. So wealth is created with the 27%. Tehát a valódi gazdagság, vagy a vagyon, az a 27%-kal, a fennmaradó 27%-kal generálódik. And if you can identify those people, don't worry about these, but focus on the 27% and give them unified systems that they can learn and implement, you get rich, you get wealthy. Hogyha te koncentrálni tudsz erre a 27%-ra, hagyd a 3-at, meg hagyd a 70-et, és hogyha ennek a 27%-nak
egységesített módszert tudsz kínálni, amit meg is tudnak tanulni, és alkalmazni tudják, akkor meggazdagszol. Egész konkrétan. It's simple. People complicate it. Ez ennyire egyszerű, csak a legtöbben ezt megkomplikálják igazából. What you like the most about network marketing? No boss. Azt kérdezem Déltől, hogy mit kedvel legjobban a network marketingben, az, hogy nincs főnöke. Yeah. Freedom. A szabadságot. So if you have to summarize that, what would you recommend to a person who starts now or is new in network marketing, and what would you recommend to the ones who are already more seasoned or maybe plateaued a little bit? Tehát, hogy az a kérdésem ehhez, hogy mit javasolna azoknak, akik most indultak el a network marketingbe, és most mit javasolna azoknak, akik már régebb óta benne vannak, sőt, akár egy kicsit meg is álltak valahol a fejlődésben. Az üzletük megállt valahol egy picit. The ones that have plateaued, it's so predictable. It happens in every company. I've seen people, the ones that plateau, it's predictable, because people that are driving it themselves and that are going after it themselves, and they're dependent upon themselves instead of developing their teams, they're going to plateau. And then they become consultants and trainers. Hogyha megakad valaki az üzletbe, ez kiszámítható előre, mert igazából amíg saját maga megy utána, és hajtja, és csinálja, és egyébként, az egy idő után azt fog vezetni, hogy valahol egyszer csak megreked a dolog. És utána lesznek ezek az emberek konzulensek és trénerek. You mean for their own group or outside? Outside, tehát az üzleten kívül. Because they plateau, they don't know how to get from, most people will plateau at around maybe $100,000 in that, and they get to that level, and they can't get from a 6 to a 7-figure income. Tehát ez a tipikus az, hogy a $100,000 éves jövedelem körül következik be ez az úgymond megtorpanás. Nem tudják sokan átlépni a 6 számjegyről a 7 számjegyről jövedelemre. See, when I got to $252,000 back in the day, tehát annak idején, amikor elértem a $252,000 jövedelmet, I had a whole group of people coming right behind me. Jött mögöttem egy egész csoport ember. And when they got to 100,000, it pushed me to 1.1 million. És amikor ők elérték a 100,000-et, akkor ők föl toltak engem idézőjelbe az 1,1 milliós határba. And then when they got to 250,000, it pushed me to almost 3 million. És amikor ők elérték a 250,000-et, akkor ugye én már 3 millió fölött kerestem. And that's the way this is supposed to work. És a dolognak így kell működnie. But people don't understand this. De az emberek nagy része ezt nem érti. I mean, you know, Silzar, there's nobody else talks about this stuff. Te tudod, Szilárd, hogy senki más nem beszél erről a dologról. Nobody else. They don't. Yeah. They don't. They're just trying to keep everybody excited and on auto ship one more month. És mert a legtöbben csak azzal vannak elfoglalva, hogy mindenkit lelkesen tartsanak, hogy még a jövő havi autósípjét nem mondja le. This is a leadership development business. Ez egy vezetőfejlesztő üzlet. And you build homegrown leadership by giving them systems, 5 core systems that they can master. It's not that difficult. But saját magad építesz vezetőket, saját magad fejlesztesz vezetőket azzal, hogy erre a 4-5 területre ugye adsz nekik rendszereket. Yeah. So, and for the new person, what would I say? Find a mentor. Find the right mentor. Az újonnan indulónak azt mondanám, hogy találj egy mentort. Találd meg a megfelelő mentort.
find a mentor in your upline, or find a mentor just somewhere. I mean, even one who is not in the network marketing business, but you can learn from him different principles. Tehát, hogy találjon egy mentort a felső vonalába, vagy valahol máshol, tehát olyan mentort, aki nem is biztos, hogy a network marketinggel foglalkozik, de bizonyos alapelveket meg tud tőle tanulni. How you mean that? Hogy érted ezt? You really should just translate all my stuff to Hungarian. Mindent le kéne fordítanod magyarra, mondja a Dél. Yeah, I'm actually aiming now, taking a second run. Tehát én erre törekszem, most ez nagyon komolyan fejembe vettem, hogy mi lesz a következő, amit Dale Calverttől kiadok. I'm really considering what will be the next of yours. Yeah, I mean, I understand this. It just haunts me. It's a nightmare. It haunts me because it's not that difficult. It's really not. Tehát egyszerűen csak engem ez az egész dolog így üldöz, mint egy rémálom, mert az egész nem bonyolult. Yeah. I mean, I'm from a little small town in Kentucky, 400 population. Én egy nagyon kis városból származom, Kentuckyban, 400-an éltek összesen ezen a településen. I was living in a little 600 square foot, small little home. Kis házban laktunk, olyan 600 négyzet. Mindegy, nem fordítom át magyar területre, mert nem tudom könnyen átfordítani. Szóval kicsi házban. Yes? Yeah, driving a beat up car. És nagyon, nagyon fáradt kis autóval közlekedtünk. I didn't have a chance to make it in this. Nem volt igazából esélyem arra, hogy valami nagyra vigyem. But I helped over 200 people on my personal team make 100,000 plus a year. De több mint 200 embernek segítettem, hogy több mint $100,000 keressen évente a személyes csapatomban. And it's not because I'm so smart. És ez nem azért van, mert én akkora nagy lángeme vagyok. I just understand, keep it simple, five systems, teach everybody those 5 systems, and forget all the other stuff that the gurus are teaching, and master the basics, and you can build an empire. És csak arra koncentráltam, hogy erre az 5 területre adjak nekik rendszert, ez az 5 terület működjön mindenkinek, ezt ismerje mindenki jól, ezt tanulják meg jól, felejtsenek el mindent, amit az egyéb guruk hirdetnek, és ha ez az 5 alap dolog jól működik, akkor egy birodalmat lehet ezzel építeni. Yeah. Simple. Nagyon egyszerű. Thank you very much, Dale. If you would like to share anything else, I appreciate. But as it is so simple, I wouldn't take much more of your time. Yeah. There ain't no foo-foo dust. There's no magic bullet. Nincsen semmi varázspor, nincsen semmi varázsgolyó, vagy nem tudom micsoda. Yeah, I mean, it's just the same thing over and over and over again. Ugyanazok a lépések, ugyanazok a dolgok újra és újra és újra. Yeah, that's all it is. Ennyi az egész. That's it. Yeah. Ennyi az egész. I really appreciate that you took time today. Nagyra becsülöm azt, hogy Dale szakított időt. And I would like to share with the listeners here, szeretném megosztani veletek, hogy you promised a video training for the Network Marketing Mastermind Day. Hogy kapunk Dale-től mert nem tud élőben ott lenni, de kapunk Dale-től egy videó tréninget, ami majd feliratozva fog tartozni a Network Marketing Mesterelme naphoz, ami 10-10-én lesz, tehát pontosan 1 hónap múlva egy virtuális rendezvény. Ma már fog kimenni ezzel kapcsolatban információ, ha minden jól megy, úgyhogy várlak benneteket ezen a rendezvényen, ezen az eseményen szeretettel, amire Dale-től még kapunk majd egy videófelvételt. I just announced that it will be on the 10th, so 10th of October 2020. And we appreciate that you are sending us a video recording, which I will subtitle.
Yes, I'll get it to you as quickly as possible. Yeah. Yeah, I've got, yeah. And Elküldöm neked minél előbb. So how is the state of network marketing? What's in Budapest right now? I mean, how is it? What's going on over there? Milyen a network Pretty marketing healthy? helyzete? Milyen a network marketing helyzete Budapesten, azt kérdezi a Dél. Van-e köztetek bárki, aki ezt szeretné elmondani, szívesen lefordítom. Aki napi szinten, mondjuk Kecskés Istvánról, vagy a napi szinten dolgozik az üzletépítésben. Például. Nem tudom, milyen érezted azt, hogy pont engem kell megszólítani, de nyilván természetesen. Igen, napi szinten dolgozunk Budapesten, üdvözlöm, Mr. Dél. I just asked István, because with István I know that he works daily, on a daily basis in his network marketing business, tehát István mondja, dolgozik napi szinten a network üzletében. So I was asking him to share what is the situation, and he would like to welcome you also, and best greetings from the Lake Balaton, basically, where he's located. Mm-hmm. Szilárd segíti a munkánkat, és jelentős előrelépések vannak azóta, mióta együtt dolgozunk. Szilárd is helping our work, and there are a lot of processes, de fontos az, hogy milyen az üzlet helyzete, úgy általánosságban, mit tapasztalsz, mit hallasz, mit látsz a piacon. Azt látom a piacon, hogy most az erős vezetőknek van esélyük kitörni, és azoknak az embereknek, akik tudják a csapatukat támogatni, és egy rendszert tudnak adni a csapatnak. He sees that what networks are working are with strong leaders, and as you said, the ones who can provide a kind of a system to their people. That's right. That's right. Hogy egyszerűen használható legyen azoknak az embereknek is, akik kevésbé jártasak még a network marketingben, mert olyan céljaik vannak itt Európában, Magyarországon, nagyon sok embernek, hogy ki akarnak törni, át akarják törni a saját határaikat, és szabadok, boldogok, függetlenek és gazdagok szeretnének lenni. It shall be something that can be used by the people easily, because here are also many people who want to break through their barriers, their own barriers, also, and also the business barriers, and they want to be free, and they want to be successful. Yes. Yes. Köszönjük az MLM betekintés könyvet, nagyszerű írás és nagy segítség a munkánkban. Köszönjük szépen, István. Thank you very much, István says, for the MLM Insight book, and it's a great help in our work. Actually, MLM Insight in print only available in Hungary and in Romania. Tehát a nyomtatásban az MLM betekintés könyv az csak magyar és azt hiszem román nyelven elérhető. Awesome. Köszönöm István. További szép estét neked. Köszönöm. Van-e még valaki, aki szeretné megosztani közületek a helyzetet, hogy mit lát a piacon? Egyszerűen csak engedjétek ki a mikrofon és a videó gombját, és akkor hozzá tudtok szólni. I was just asking if there is anybody else who wants to share what is the situation on the market. Well, actually, retention is an issue everywhere, also in Hungary, also in other countries. Tehát a lemorzsolódás az egy dolog, az egy téma sok országban, Magyarországon is. Maybe it's also an interesting question, how you would stop, not stop people from changing from here and there, but what can you do to keep them on the long term in your organization? Tehát mit tudsz azért tenni, hogy nem az, hogy megfékezd őket végképp, hogy átmennek máshol, de mit tudsz tenni annak érdekében, hogy a te szervezetedben, a te csapatodban maradjanak? I know the answer to that. Yeah, that's why I asked it. Tudom a választ erre, mondja Dél, és mondtam, hogy igen, azért is kérdeztem, mert sejtettem, hogy tudja, hiszen emlegette ezt a területet. When they start, when the person enrolls, the day they enroll, azon a napon, amikor becsatlakozik valaki, you ask them, do you want to plug into our systems or do you want to do it on your own? Megkérdezed tőle, hogy szeretnél becsatlakozni a mi rendszerünkbe, vagy így magad csinálod. And if they say, I want to plug in, és hogyha azt mondják, hogy igen, csatlakozni szeretnék a te rendszeredbe,
then you say, this is the first thing I need you to do. Number one, first thing I need you to do. Akkor azt mondod neki, hogy figyelj, de ez az első dolog, amit szeretném, hogy tegyél. I want you to take a little bit of time, and I want you to think about what are 20 different why do you want to do this? What big goals, little goals, just right, but I need 20 of them. What do you want to accomplish with this business? And I want a list of 20, and from that list, I want the top 3. Because Jim Rohn said, the reason most people don't accomplish more is they don't know why they're working or what they're working towards. Tehát amit szeretnék, hogy megcsinálj, az írd össze azt a 20 dolgot, amit szeretnél ezen az üzleten keresztül megvalósítani. És ebből emelt ki a 3 legfontosabbat, mert Jim Rohn azt tanította, hogy a legtöbb ember azért nem ér el eredményeket, mert igazából nincs meg pontosan az, hogy miért dolgozik. And I need 50 names of people that we can practice, I say practice with. És azt szoktam még mondani, hogy és kell még 50 ember, tehát 50 név, akivel tudunk gyakorolni. And here's the most important question. I asked them, when do you think you'll have that done? When do you think you can get that back to me? And if they say, well, after Christmas, then I know they're not somebody I can run with right now. És megkérdezem tőle, hogy mikorra lesz ez szerinted meg, mikorra tudod ezt megcsinálni, és hogyha azt mondja, hogy hát majd úgy karácsony körül, akkor én úgy gondolom, hogy ő nem az a személy, akivel jelenleg hatékonyan tudok dolgozni. See, until people know, we're trying to teach them how to do it, how to do it, how to do it. But until you know why, till they know why they're doing it, the how doesn't matter. They have to get real with what do they want from this. Megtaníthatjuk nekik, hogy hogyan kell, de amíg nincs meg a valódi miértjük, addig nem fogják igazából megtanulni, meg megcsinálni. Tehát ezt kell, hogy tudják, hogy miért. And that's the responsibility of leadership. When you bring somebody in, the first thing you have to do is help them start to think about what could be possible for them. If they just join you because they know you, like you, and trust you, like I said earlier, that's the wrong reason. I am only talking to you today. You want to catch up, Silzar? You want me to shut up for a minute? See, here, until they know why, the how doesn't matter. The only reason I'm talking today is because when I started, I had to get out of my job. I wanted to go to Hawaii, and I wanted to drive a brand new car. Mm-hmm. Tehát, ugye, amíg nem tudják, hogy miért csinálják, addig nem fognak igazából elindulni, hogyha azért csatlakoznak hozzád, mert kedvelnek, ismernek, megbíznak benned, az nem a megfelelő ok. Tehát tudniuk kell azt, hogy miért csatlakoznak. Én azért tudok ma hozzátok beszélni most, mondja Dale, mert ki akartam kerülni a munkahelyemről, el akartam jutni Hawaii-ra, és egy új kocsit akartam. Until they know why, if they don't know why they're doing it, then it's real easy to quit or never get started. Amíg valaki nem tudja, hogy miért akarja ezt csinálni, addig nagyon könnyű abba hagyni, és vagy el sem indulni az üzletbe. Yeah, so they have to have a top 20, top 3 reason sheet. Meg kell, hogy legyen a top 20 és a top 3 álom nyomtatvány, ez egyébként el is érhető. It's always available through my website, the Hungarian version. I'm just looking here where I can put it in the chat. De hogyha rámentek az MLMSiker.hu-ra, és ott a letölthető nyomtatványokra rákattintotok, akkor ott még egy kattintással már a Dale Calvert könyvéhez tartozó nyomtatványoknál lesztek, és ott elsők sorban ott van ez a 20 okom és a 3 főokom lap elérhető, letölthető PDF. Yeah, it's available through my website. They can get top 20, top 3 on your website? Yes, absolutely. You're good, check. I'm good. I'm your student. I hope I'm one of your best students. I'll show it. Megmutatom, hogy hol találjátok. I'll show it to you.
I'll show it to you. So here's that page of my website. I'll share the screen. Megmutatom, most megdicsért a Dél, hogy ez klassz, hogy ez hozzáférhető. Tehát itt van az oldalam, MLMSiker.hu, és akkor a MLM betekintés cikkek, de ez kívülről úgy néz ki, hogy van egy ilyen, hogy letölthető nyomtatványok, cikkek, ott sokféle nyomtatvány van, de itt van, hogy Dale Calvert MLM betekintés könyvéhez kapcsolódó cikkeket ide kattintva éred el. Here they can reach the articles and tools that are mentioned in your book. Cool. And here's the $300 solution. Yeah. Why it is that the network marketers are frustrated and so on. You know which article is that? És akkor átkattint, and it goes through the blog, és itt van a pro-kontrák és mítoszok, vagy magyarosabban érvek, ellenérvek, mítoszok, pros, cons, and myths about the recruiting tape materials. And here is the 20 reason sheet, here with the Jim Rohn quote, you see? Mm-hmm. And here is the top 3 reasons. Ugye a legfőbb 3 okom, azt úgy tudod használni, hogy a pénzcsipeszbe tudsz egyet, vagy pénztárcádba tudsz egyet bele tenni, into your wallet, yes, and one into your car, and one into the mirror in your bathroom. Yeah. See, and here you can cut it at the lines, tehát kivághatod a szaggatott vonal mentén. Maybe that's the only language it's available outside of English. Csak talán ez az egyetlen nyelv, amin ez hozzáférhető angol nyelven kívül. Well, that's no fun, but it works. Mm-hmm. Tehát ez nem egy szórakozás, ez nem egy vicc, de ez működik. It gives you a chance to keep them in the game. Tehát ad neked esélyt arra, hogy bent tartsd őket a játékban. I gotta go, man. We appreciate. Thank you very much. We appreciate very much, Dale. Looking forward to see you one day again in Budapest. I would love to come back. Találkozunk egyszer Budapesten a jövőben. Thanks very much. Nice greetings to your family. Thank you, guys. Thanks you. Bye-bye. Köszönjük szépen Dale-nek, még egyszer üdvözlet a családjának, elengedjük őt, mert van mit csinálnia.